Make the ground shake. Már megint felbevágunk! Hallod? Oké. Akkor, hallottak, itt vagyunk egy következő játékban, aminek Blockstrike a neve. Amit már elmondtam előző részben. Igen, nagyon menő játék szerintem, és kb. Olyasmi, mint a Ségó, csak Minecraftban és telefonon. Nagyon jó lehet menni. És van számítógép. És épp most Hunter módban megyünk. És én éppen megdöglöttem, pedig piros voltam. Hülye reklám. Na, akkor én vagyok a Hunter, és egy golyom van. Figyelek téged, várj, melyik vagy te? Kék vagy, ugye? Igen. Itt is vagy, nézd, de itt nagy. Én is amúgy ott nézem. Miért? Ja, te miért meghaltál? Nem. Amúgy van egy kék ott fönt, és az van kiírva, hogy piros. Pedig kék ruhája van. Ott van a kék ruhás csáva, látod? Aka! Egy ilyen hülye arca van. Megvan Aka. Amúgy ez a kettő hája a leghíresebb. Hája, azt mondtam. Ez a kettő pálya a leghíresebb. Szerintem jobban, nekem jobban tetszik ez a görbepálya. Úgy nevezem, hogy görbepálya. Várjál, mindjárt beszólok nekik, figyelj, beszólok nekik, figyeld a... Figyelj. Ez az, nyertem, lelőttem. Oké, én voltam a nyertes. Nézd, mit írtam ki? Mit? Egy pár... Oké, akkor Bence azt kezd, hogy igaznak. Megint piros vagyok. Mit rögsz te? Nem tudom. Nem tudom, mit nevet. Most is írtam valamit. Mit? I am red. A marha, te red vagy? Na persze, nem. Red van. Na másodszor az vagyok. Te red van, buzeran. Mindjárt gyönyörű kis pisztolya, fejbel ülök, aztán majd red van lesz mindjárt. Hallod, mit kell nevetni? Meghaltam. Reklám. Ez tele van reklámokkal. Tudom, csak az a gond. Oké, megnézzük a Bencét. Hol vagy? Amíg Itt egy vagy. helyben áll. Itt volt a bulgár. Amíg egy helyben áll, itt vagy. Miért válsz egy helyben? Mert írkálok. Megint mit fogok írni? Van, add a persze, Léna. Te kiléptél? Most írtam már. Az, hogy pánik, cseszd meg! Úristen! Mi a fal? Mit néző? Mi? Ha? Egy helybe áll. Aptip. Ülök. Meghalt, ennyi. Disconnected, mire megölöm. Jó vagy. Nem szeretik, hogyha megölik. Ki szereti, hogyha megölik? Milyen bénán ugró? Győztünk, gyerekem. Rambó megölte. Matthias. Na, oké. Ghost skin nyert. Én nekem is van ghost színem. Nézd, hogy nekem milyen skinem van. Tudom. Honnan? Nem tudom. Arany. Várja, hol vagy, Bence? Itt vagy, Blue Guy, mögöttem. Blue Guy. Várja. Nyugodjál. Mit fogok írni? Neked mit kell? Odaírtam már. Szar. Jaj, ne. Nem szar. Is nem. Én egyszer ebben már annyi headshotot üttem, pedig csak egy történet van benne, hogy nem, egyszer double kill lett. Boom. Megöltem a magnummal, ki van írva, ott vagyok a headshot. Neked mi a bajod? Dobtam egy ugyanolyan szín. Ilyen színem van Bence, ilyen színem van a alapra. Nem, ez Walker. Nem tudod, mi ez a De- Walker? Ez Tudom, csak nekem már ilyen színem van. Meg ilyen szín van. Akkor sajnálom. Fölöslegesen nézték. Hallod, Blue Guy, itt vagy? Tudom. Aha, itt lövöldözem. Előbb még én voltam a final kill. Ugye, én most ennyi volt a final kill. Hülye reklám. Final kill, gyerekek. Mi? Azt volt kiírva, hogy megöltem őt, és ő is megölt. Megint red vagyok. És remélem nem voltam. Nem is. Oké. Szöveg jól. Hány percnél vagyok? Nem látom. Négy, csak 4. Mit gondolsz? Most kezdtük el. Igen. Mit írtam? I am rich!
Nem tudom, mit nevettek amúgy. De Isten, hogy tudnak ilyen messzire talán? Vagy ilyen béna, és miért van ilyen szar lekrám? Szerintem most ahogy ilyen béna. Igen, amúgy jó szoktam lenni. Én meg kell venni nagyon Hallod, gyertek valami gangémbe, vagy mit tudjam én még. még lehet, még ezt a menetet légy. Ott van az a gyerek, az izi Nem csaj, szalivard be! Oké, akkor új ládat tudok nyitni. Az menő. De most nem nyitott ki, úgy most így videót közben. Ma vár, Atya, de olyan ki kinyitom. is kaptam, mint te. Olyan szarszínű. Az a szarszínű kés. Az kemény. Szerintem az nagyon kemény. Na. Hallod már, belehúzhatnátok, hogy itt bujkálnak lent. Hurralagul Mi az, a hogy- szerver. Mi az, hogy megöltem Mattiaszt? Misztérió. Milyen menő megy, fiam. Engemet nézzé! Engemet nézzé! Jó. Engemet kell. Rambo play, Blue Guide, vagy a Rambo, az igen menő. Figyeljétek, nézzétek meg, itt a videó, hol van a kamera? Hol van? Itt. Nézzétek akkor a kis pisztolyomat. Várjál. Na. Oh. Nem, várjál, én is megbomolom. Nem látszik. Tudom, meg itt a késem is. Nézzétek milyen menő. Tudok levegőt idomítani, tudtátok? Levegő ide van. Én Ez levegő. a Avatar. Hát én vagyok Avatar, gyerekek. De, hanem embereket lőni, hogy. Hát nem tudom, hogy hol vannak, mert itt vannak elbújva. Jaj, én veszek. Ott van, ami le fog lőni. Ó, Redwin. Győztünk! Gyerekek! Oké, megint kék vagyok. Oké, szerintem menjünk is egy másik szerverre. Cső. Kiléptél? Nem baj, én még megyek ebbe egyet. Jó van. Már megint beakadt a játékom. Nézd, látok egy helybe álló emberkét, és nem enged ki. Nem tudom, mi a baja most a tabletem. Nekem ilyen még sohasem volt. Neked csak lagú. Nekem sem volt. Ó, és mellé. Mellé trofáltam. Apukának a hülye hatékai itt vannak. Milyenek? Kaszinós játékok. Csak azokat játszik. Ez az 5% életem van, és meg fog halni. Most így mennyire hallatszik a hangom? Így. Jó, nem megyek bele Angry Birds 2-zni, hülye vagy te? Belemegyél Angry Birds 2-be. Ki tudod, ki fog itt Angry Birds 2-zni, miközben Patrik itt meghal? Hagyjám a hülye reklám, kit érdekel? Jaj, nem most lesz egy hülye reklám, amikor kilépek. Mondtam én! De én, Jusra, el kell homályosítani. Várjál, most megy a videó? Persze, hogy megy, miért nem menne? Hallottál meg már? Nyugodjál le. Kutyma. Oké, kinyitom a ládikókámot, onnan olyan mi lesz benne? Nem tudom. Peace, komolyan, peace. Hát jó, hát jó. Nekem most aranypiszkő. A marha. Nincs is meg rá, nincs is ez a fegyvered meg. Hát most tud rá nyerni. Oké, Nekem akkor sincs meg a magnum. gyertek gangingbe. Muszáj. Én Figyelj, addig ilyen nem- nagyon menő skinem van. Gold. Normál quality? Mi? Mi az a normál? Tudod ki a normál? Oké, akkor team deathmatch. Tintad match. Nem. Én mondom meg most, hogy mire menjünk. Egyszer én is mondjam meg. Azért már. Menjünk zombie survival-be. Na biztos. Nem, azt utána. Én megnézem a fegyveremet. Oké, akkor red, egy vonat. Oké, itt a új fegyverem. Komolyan, milyen menő. Ó, én zombi vagyok, A gyerekek! kis pisztoly és a kés! Én zombi vagyok! Hey. Én zombi vagyok, és 1000 életem van! Ennyi vagy. Headshot. Én zombi módban vagyok. És zombi vagyok éppen. Tényleg. Itt a Frost. Ezek még itt parkőröznek a Blast nevű pályán, amíg a Dust. Oh, Csak mi az a neve, hogy Blast. úristen, ez elspamult. Most kilépnek ezren, meg belépnek ezren. Aztán meg csodálkoznak a What lagula a- játék. Gamer Girl, és tele van szívecskékkel. Gamer Girl, és tele van szívecskékkel. Nem arról beszélek, hanem azt, hogy nem halt meg. És itt egy menő úr. Tudod mit? Megyek hozzád. Milyen neve szerven? Nem tudom, valami office-be van, és nem tudom, hogy hátán vagyunk rajta. Kivenni a... Gyönyörű hangokat lehet itt hallani a háttérben. Na, én meg Japán. Nem bírom eltalálni, nem bírom. Team Deathmatch-be vagy? Igen. Jó. És honnan van olyan fegyvered? Vettem. Ha van olyan menőd? Ja, Ó, milyen menő skined van. na tudom. Várjál, milyen hányat? Mi
mindjárt megmutatom, várjatok egy percet. Nekem... Én addig itt a háttérben csészezek. Én meg nem Nyitok chase-ezek. chase-t. Be... Sajnos nem Patya, tudtam felmenni a Team Deathmatch szerverre. be van? Igen, de nem tudjuk, hogy melyikben. Én is tudom, hogy melyikben van. Ezek a Ő se gyönyörű tudja. meghalások. Gyerünk már! Sajnos nem tudtam megtalálni, hogy melyik szerveren van, szóval mi most nem leszünk ott azon a szerveren. Mindketten. Úgy mondom. Sajnos. Nem baj. Én akkor Talán majd mindjárt megyünk egy új szerverre. Talán. Egyébként nagyon izgalmas lehet a játék. Na, kettő aranypénzt kaptam. Nem arra figyeltem. Jöttek itt három, vagy ketten. Számon is azok majd is meg. Profi. Itt van a menő színem. Ja nem is mondtak, hogy hívni, hogy mi is van. Nézd milyen foszínű. Nekem is ilyen van. Ilyen narancsárga. Ilyen foszín. Néztem a késemet? Kösz haver. Á, nem kötök Én fejlesztettem maxra. Mi az, hogy én csak egyes szintű vagyok? Hülye? Az a meghalás. Gun-game-ben, mert abban még nem Egy nagyon sor. voltam. Szóval megyek, Bust, igen, a Bust helyre. Oké, ennek is a videónak már lassan vége lesz, mert ma 10 percig tartunk. Ó, de gyönyörű ez a skin, ez a kedvenc skinom. Na, Ez szivarban is. hát olyat. Mi vagy te? Amúgy hány perc van? Ez előbb mondtam. A damage. Oké, én is váltom. Ez a Hulk amúgy. Soft damage, itt van. Ott annyi headshotot kapsz és nem döglül meg. Ott a hülye Na, gyerek. kipróbálom, és aztán Hülye még a laggos videónak. fejedet megöl engem. Mondom, kipróbálom, és aztán még a videónak. A marha. Hülye laggos fejedet, mindjárt megdöglül. Ez az. Na, akkor gyertek ide. Oké, 20, 30, 30, 30, 28. Mi nem hekkelek. Nem tudok hekkelni, azt írja, hogy gyúvek. Én nem hekkelek, és nem... Miért laggul? Vó! Hogy? Hát ő is, mi? Oké, szerintem oké, most már ennek a videónak vége Akkor lesz. amikor belemegyek játékba. Utána a reklámokat, kit érdekel a reklám? Lekrám. Jó van. Ott fogsz meg... Hova spawnunkat? Mi ez a Légy szar szív. szerver? Na mindegy. Oké, még előtte nyitok egy chase-t. Videó jó! Kit érdekel? Elém spavnult a gyerek. Azt a videót inkább valaki. Addig valaki ezt a videót, nem? Oda, hogy ott le lehet venni hangot. De Istenem már, olyan mindegy. Hülye videó. Erik. Várj, én most itt nézem a stáblistát. Rastam Dvehlic meg Alexander Kozlov Pianót játszotta a itt lesz. játékot. Oké, nyitunk egy chase-t, mi lesz benne? Pízma megint! Istenem, nem baj. Itt a píz vagy. Oké, akkor srácok, Szerintem nézzük nem az volt emberemet. Oké, szerintem akkor ennek a videónak is már vége szakad. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, és vedd le a hangot. Oké, hogyha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, vagy iratkozzatok fel. Sziasztok! Mi a van benne új?